Mindjárt célja. Jó hírünk hadd éljen a cinteremnek Ércberó betűin, legyőzve a halál gyalázatát. Vitéz győzők, azok vagytok ti, mert legyőzitek a hajlandóságotok és a földi vágyak roppant seregét. Szilárdan áll az új rendelkezés. Navarra a világ csodája lesz, és az udvar egy kis akadémia, ahol csend honol, s bölcselet virul. Ti három, Biron, Longaville, Dumain. Fogadtátok, hogy három éven át, mint társaim, megtartotok minden szabályt, mint listánk felsorolt. Megvolt az eskü. Kézjegyet rejel, hogy önnön keze üssön vissza arra, ki bármelyik kis cikket megszegi. Ha nem csak szájjal, szívvel szóltatok, a tiszta szót kövesse tollatok. Isten neki, csak három év a bőjt. Tortül az ész, míg kornyadoz a test. Bőbendő, szűk fej, a finom falat hasat növel, de nem nevel agyat. Nagy uram, Dumain többé nem él. A földi élet durva kéjeit a durva földnek rabjaira hagyja. Ő pompa, kincsek, nők számára elvész. Más nem marad belőle, mint a szent ész. Csak társaimat ismételhetem. Azt megfogadtam felség, hogy veled a tudománynak élek három évig. De vannak itt más, kemény szabályok is. Hogy rá se nézzünk asszonyokra közben? Remélem, ez nincs ott a lajftromon. Hogy minden héten egy nap böjtölünk, s a többi nap csak egy fogást teszünk. Remélem, ez sincs ott a lajftromon. Bizony sivár cél, s meddő kísérlet, virrasztás, böjt, biflázás. Nőtlen élet. De ezt fogadtad. Ne tagad, te sem. Nem ez, királyom, megbocsáss nekem csak azt, hogy együtt tanulok veled, és három évig útra nem kell. Fogadtad ezt, s a többit is, Biron? A többi? Az csak tréfa volt bizony. Ugye mi végre tanulunk, uram? Hogy megtudhassuk azt, mi rejtve van. Mi rejtve van a józanész elől? A bölcselet a szent szférákba tör. Tanuljunk akkor, követem szavat, hogy tudjam azt is, amit nem szabad. Például azt, hogy hol vár jó ebéd. A böjtöléshez sújt a rendelet, mi azt? Hol kapok jóképű nőszemét, ha józan ésszel élve nem lelek, vagy azt? Terhesesként hogyan szegjem meg úgy, hogy ne szegjem szavam? A bölcs tanulmány erre elvezet, s lehetséges lesz az, mi nem lehet. Eskes meg erre, s én nem mondok nemet. Így gátakon a tudás fönnakad, s hiú gátakba fúl a gondolat. Hisz minden vágy hiú, de főleg ez, mely kínok árán újabb kín szerez. Igaz gyönyörre oktasd hát szemem, hogy szép szempárba szépüljön vele, ne úgy ragyog, mint fáros tengeren, s vezéri azt, ki eltelik vele. A bölcsesség tündöklik, mint a nap, semmit se lát ki, mélyen belenéz, nem sokra megy ki, bifláz napra nap, ha meg szólal, csak másoktól idéz. Művelten érvel, műveltsége ellen. Úgy szellemes, hogy károsult a szellem. Azért jó kertész, hogy gyomot neveljen. Ír így, Biron, mint tavasszal a dér. Megcsípdes minden zsengek és bogyó. Úgy van. Mímelni a nyarat mit ér, mikor még úgysem szólnak a rigók? De karácsonykor sem kell rózsaszál, se hó. Mikor május virágban áll. Az kell, mi az évadhoz talál. Tanulni már késő nekünk, királyom. Kaput kinyitni? Átmászunk a házon? Helyes! Tehát? Adjő! Biron! Mehet! Nem jó. Fölesküdtem neked, s már védtem itt a barbárság jogát, jobban, mint ti, az égi elveket. Én híven állom eskümet tovább, s majd három évig buzgolom, senyvedek. Engedd az írást megtekintenem, s bármír videg, aláírom neve. Így diadalt ülsz majd a szégyenem. Továbbá asszonyi állat! Ne hát,
egy mérőföldjére ne merje megkörnyékezni udvarunkat. Ezt már kiirdették? 4 napja. Ha, lássuk mi a tüntetés. Máskülönben nyelve vágatik ki. Hát ezt ki eszelte ki? Szavamra én. Urakia, miért? A rettegés a nőket visszafogja. Kemény törvény ez, gyönge asszonyokra. Továbbá. A bármely férfiú az elkövetkezendő 3 esztendőben asszonyi állattal való társalkodáson kapatik, olyan nyilvános megszégyenítés szenvedjen érette, aminőt az udvar közakarattal helyén valónak ítél. Szív, meg kell szegned ezt most vagy soha, hisz jön követként nem sokára tán a franciák királykisasszonya, egy páratlan szép, felséges leányi férje, add át Akvitániát, elaggott, rokkant apja birtokába, a tiltó törvény mind hiába hát. Vagy a világ szép föld, fáradja? Mi lesz most? Lám, fejem mindent fele. Így ő a célon túl a bölcselet, elméletekbe mélyed el, holott azt mondja el. Mi fő dolog? Felfüggesztjük a törvényt. Mit tegyünk? A lány fogadjuk, ez az érdekünk. Így érdekből 3 év alatt 3000-szer szegénynek kitűnt, mert hát az ember csak ember marad, és kegyelem nélkül meg nem élhet. Szavam szegem, most már menthető, csupán szükségből lettem szószegény. Nem! Szószegésről itt szó sem lehet! Tisztelni fogjuk a szent elveket! Aláírom hát a szabályokat! És nem lesz semmi szórakoztatói? De lesz. Tudjátok, köztünk forgolódik az a finom spanyol kóborba maga híres Don Adriano de Armado, ki ismeri a nagyvilági módit, s pénzverdeként ont aranybókokat. Saját kereplő nyelve dallamát csodás harmóniának véli ő. Én lódításait is élvezem. Itt tartanám lantosnak szívesen. Bunkó meg ő majd mindig felderíts. A 3 évig gyorsan eltelt. Melyik itt a fejedelem személyesen? Itt van, mi kellene? Az ő személyt itt én reprezentálom, mert én ő felsége rendbiztosa vagyok. De most itt magát szeretném látni húsból vérül személyesen. Ott ül. Tisztelteti a szinyor Radar... Radardal! Szóval tisztóság történt íme a levelede, szinyor Armado! Mindjárt itt lesz és elmondja azt a hosszabb lére eredetre. Engem nunciálnak benne. Egy denunciálnak. A nemes és nemzetes Armado levele. Velem vannak megakadva, mert hogy Julkával összeakadtam. És az a baj, hogy ránk akadtak. Hogyan, te bunkó? Ránk akadtak, mikor összeakadtunk. Először azért akadékoskodtak, mert egy fedél alatt leltek. Másodszor meg azért, mert fedetlenül leltek. Harmadszor meg épp azért, mert Julka nem volt fedetlen, nem. És felfedezték, hogy én fedeztem. Már most uram, egy fedezés nem nagy felfedezés. De ha az embert felfedezik, akkor már nem fedhetetlen. Hová akartál kiukadni? Nem én akartam kijukadni, hanem ő! Isten úgy segélye, bunkó! Jól itt van már, szíjon Armado! Hatalmas nagy úr, mennynek helytartója Navarra fejedelme, lelkemnek földi istene, testemnek gyámulító patrónusa. Eddig egy szó sem volt bunkóról. Könyörök, engedd meg, hogy néhány szóval ecseteljem, hogy fedezte fel a szemérmetlen esetet, amely törvénybe iktatott és kihirdetett megtartóztatási rendeletet megcsúfolta. Halljuk, jó Armado! Úgy esett? Úgy is esett, de hallja, hogy mondja, hogy úgy esett, bizonyos, hogy amúgy esett. Csönd! Csönd legyen jutalmam nékem, s minden jámbornak, aki nem mer kötözködni. Szót se! Szót se mások titkairól, könyörgök! Silencio! Úgy esett, hogy éj sötét, mélavú rabjaként nyomasztó fekete bánatomat a te éltető légköröd gyógy erejére bíztam, és lovagi becsületemre mondom, sétálni indultam. Hogy mikor esetett ez?
A nap 6. órája felé, amikor a barom legjobban füvel, a madár legfrissebben csipeget, és az ember leülem az est ebédnek nevezett étkezés. Ennyit arról, hogy mikor esett. Most lássuk, minő alapon, hogy te minő alapon, illetve talajon esett a séta, és annak neve édes felséget gyönyörű parkja. Továbbá, hogy hol? Egyetem, hol fedeztem fel a ma szemérmetlen esetet? Nos, ami a helyet illeti, az észak-déli irányba terül el, felséget parkjának nyugati sarkától egy kicsit keletre. Ott láttam én meg ez alacsony lelkületű fickót, e kegyes kedvedbe fogadott silány keszeget. Ez én volnék? E bárdolatlan tyúkfejű teremtést. Ez? E szűk eszű jobbágyot. Ez is? Aki, ha jól emlékszem, Bunkó névre hallgat. Ez én vagyok. Na! Amint éppen... összeszűrte a ma bizonyos levet. Caramba, mucho! Ha csak kimondom, felforra vérem. Összeszűrte a levet egy szolgálóval. Egyféle oldalbordával. Azaz vászoncseléddel. Summa summarum, egy nővel. A fickót, minthogy nagyra becsült kötelességem, erre sarkalim elküldtem felségedhez, hogy itt elnyerje jól megérdemelt büntetését, kegyes felséged rendbiztosa a jó hír nevű tiszteletű és hatalmas tudású Lüke Antal által. Én általam kérem alása, én vagyok Lüke. Ja, a Lüke. Ami viszont Julkát illeti, mert így hívják ama törékenyebb edényt, akit a fentnevezett fickóval tetten értem, így hívják, hogy Julka. Én a leányzót magamnál tartottam, mint felséget haragjának kitöltendő edényét, de kész vagyok őt is felséget legcsekélyebb intésére bíróság elé állítani, és maradok továbbra is felséget tisztelő, hódoló és lángoló szívű híve. Köszönjük, jó Ármádó! Isten, óvd meg ezt a ragyogó királyt! No, mit szólsz ehhez, fiú? A lányt aztad bevallom. Hallottad a rendeletet? Megvallom, hogy igen hallgatóztam, de azt is, hogy nemigen kapiskáltam. Kihirdették, hogy 1 évi börtön jár annak, akit asszonyi állattal rajta kapnak. De uram, ez nem asszonyi volt, hanem kisasszonyi. Kisasszonyokra is szólt a rendelet. De nem is éppen kisasszony volt, hanem inkább leányasszony. Mindegy az, mert leányasszonyokra is szólt. Akkor hagyjuk a lányságát, oda volt az már. És szolgáló volt. Ez a szolgáló nem szolgál javadra. Egészségemre szolgál, uram. Akkor kimondom az ítéletet. 1 heti böjt kenyérrel és vizen. Nem lehetne inkább 1 havi ájtatosság borjú combod és vörös borod? Don Áramádónál lesz az őrizet. Biron, te mindjárt ő hozzá viszed. Urak, ne késlekedjünk mi sem. Tettel mutassuk meg, hogy az eskü áll. Azt majd meglátjuk, hogy mi áll. Egy csipka ellen a fejem teszem, csúfá lesz minden esküjű szabály. Na, gyerünk, fiúk. Én az igazságért szenvedek, uram, mert az igazság, hogy rajta kaptak Julkával. De azért kaptak rajta, mert nagyon is rajta volt, hogy rajta legyek. Na mindegy, jöjjön a fene szerencse bürök pohara, legalább annak lássam a fenekét. Lüke! Jó!
tudnád mondani nekem, kis apródom, minek a jele az, ha egy nagy szellem melankóliába esik? Annak, uram, hogy búbánat fenyegeti. És a búbánat ugyanaz, te kis pimasz. Nem, uram! Istenemre nem! Hát hogy tudsz különbséget tenni búbánat és melankólia között, te zöldfülű? Úgy, hogy szakszerűen bemutatom működésüket, öreg csont. Miért öreg csont, miért öreg csont? Miért zöldfülű? Hát én úgy használtam a zöldfülű nevet, mint lombosodó ifjúságothoz illő címet. Én meg úgy az öreg csont címet, mint csontosodó öregségethez illő nevet. Csinos és helyes. Hogy érted ezt, uram? Én vagyok csinos, a beszédem helyes, vagy én vagyok helyes, a beszédem csinos. Te vagy csinos? Mert kicsike. Csak kicsikét csinos a kicsike. És miért helyes? Azért helyes, mert fürge. Dicsérni akarsz ezzel, nagy uram? Én azt mondom, a feleselésben vagy fürge. Állapultam hátra! Felforr a vérem, nem szeretem, ha a szavam szegik. Tudod, megfogadtam, hogy 3 évig tanulok a fejedelemmel. Azt 1 óra alatt is elvégezheted, uram. Hát ez lehetetlen. Mennyi 3x1? Én nem vagyok jó fejszámoló, csaposoknak való az. De hiszen te gavallér vagy és kártyás, uram. Hát ez mindkettőt elismerem, mert mindkettő fedi a fedhetetlen férfiú fogalmát. No hát akkor nyilván tudod, mennyi együtt egy kettős, meg egy ász. Ezzel több, mint 2. Amit a Bárgyú nép közönségesen 3-nak mond. Fent igaz. Nulá. 3 szempillantás alatt megtanultál 3-ig számolni. Ha most a 3-hoz hozzáteszed azt, hogy év, akkor 2 szóban kitanultad a 3 évet. Ezt még a cirkuszi számoló paripa is tudja. 3. Hát ez a legnagyobb szám. Te meg a legnagyobb nulla. A legnagyobb nulla. Pille, én szerelmes vagyok. Mint hogy katonember számára a szerelem amúgy is lealacsonyító, egy egészen alacsony rendű nő személybe vagyok szerelmes. De a sóhajtozást én megvetem, én átkozóta fogom megfutamítani Cupidot! Igazdály, fiam, milyen nagy hősök estek már szerelembe rajtam kívül. Például Herkules, uram! A drága jó Herkules! Hát még több példát is apró nagy neveket, hatalmas dolgaikat, kitűnt hatalmas férfiakat. Ott van Sámson, nagyuram, Sámson. Az ugyancsak kitűnt hatalmas és nemes dolgaival, mert a hátán cipelt a város kapuját, mint valami tróger. És még ő is volt szerelmes. Ó, te jó kötésű Sámson. Te vasmarkú Sámson. Úgy felülúlnak intiget kartforgatásban, mint te engem kapucipelésben. Sámson szerelmes volt, és én is szerelmes vagyok. És ki volt ennek a Sámsonnak a szeretője, kicsi Pillé? Egy asszony, nagy uram. Egy asszony! Szakasztott az én esetem! Ja. És milyen színű? Mind a 4 színe megvolt. Vagy mind a 2? De igen, lehet, hogy 2 színe volt. De pontosan mondják, hogy milyen színű? Tengerzöld. Tengerzöld. Hát ez a 4 főszín egyike. Így olvastas a legjobb valamennyi. Na hát az való igaz, valóban a tengerzöld, az pontosan a reménykedő szerelmesek színe. Azért, hogy valakinek a szeretője legyen zöld. Na. Hát ezt még az a dróger kis Sámson se tudná nekünk megokolni. Bizonyára Szellemi? A szellemét szerette ennek a nőnek. Így igaz, uram, mert az volt benne a legzöldebb. Jó. Az én szerelmem az nem zöld. Nem? Nem. Az makulátlan, fehér, piros ragyogás. De a lélek ragyás a ragyogás alatt, ura? Jaj, hát az ragyás. Bizony. Hogy érted ezt te? Kis csemege! Ha egy lány piros-fehér, a képe mit sem mond,
Más elpirul, ha félrelép, fehér a nyomja gond. De ki nem ismersz egy hamar piros-fehér leány, oly kétszínű, hogy felkavar, és végül bajba rán. Ide figyelj! Nincs egy olyan dal, hogy mondjuk, csak tegyük föl, egy nagy király vonul az úton, és ott egész lent, egész ad, meglát egy egész vacak kis koldus leányt, és azon nyomban beleszeret. Sohasem hallottam még hasonlót sem, uram. Nem? Nem. Az nagy baj, mert ez pont az én esetem. Tudd meg, azt a porleányt szeretem, akit tetten értem a parkban, azzal a bunkóval. Lalói fiú, olyan nehéz a szívem. Csodálatos. Nehéz egy ilyen könnyű nőtől. Dalolj már! Uram, legalább azt várjuk meg, amíg ezek elvonulnak. Ugyan már. Uram, ő felsége kívánság, hogy nagyságot tartsa fogva bunkót. Nem szabad neked, hogy kirúgjon a hámból, de vezekeltetni nem kell, csak böjtöltetni háromszor hetibe. Ezt a leányzót meg itt kell tartanom a kertbe, szolgálónak szállják. Isten áldjon nagyságodat! Elárulom magam ezzel a pirulással. Te lány! Te férfiú! Vagy meglátogatnak a szállásodon. Erre van-e? Tudom én ezt nagyon jól, hogy hol van. Uram Isten, de okosnak tetszik lenni. Jaj, nem mond nekem azt, hogy tetszik lenni. Nem merem én megtegezni az urat. Megtegezni? Minő íz. Te, megeszlek. Csak tegezd meg. Csodákat fogok mondani neked. Ezzel a képpel. Szeretlek. Hát, ezt már hallottam. Na, most ég veled? Nagyságodban is. Felhőtlen így! De, gyerünk, Luka! Indulj! Ne! Jaj! Mit hagysz? Böjtölni fogsz a bűneidért, míg fel nem olvoztatunk. Jó van, uram, csak teli hassal böjtölhessek. Bőségesen megfizetünk neked. Na akkor én jobban járok, mint a cselédeid, mert azoknak nem fizetsz valami bőségesen. Katonák! Ja. Vigyétek ezt a vitangot! Gyerünk, törvénytipró cseléd! Indulj! Jaj. Na! Lakad alá! Ne zárjátok be! Műzőre, mi szabad lábon is! Szabad! Fert! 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 Imádom még a földet is. Az alantas talajt, ahol az ő még alantasabb topánkájában az ő legalantasabb talpa tapad. Esküszegő leszek, mert szeretem. A szerelem őrangyal, a szerelem ördög. Nincs ördögibb angyal a szerelemnél. Hát meg kísértett azt a drága Samsont. Hiába volt az ő csodálatos ereje, és elcsábította azt a ragyogó Salamont. Hiába volt az ő tündöklő bölcsessége. Cupidó veszélye keményebb, mint Herkules bunkója. Hogy állna hát ellene egy szál spanyol penge? Hát ő vitézség, hüvelybe kard, némújjel dob, gazdátok szerelmes, igen szeret, fesdülj elmém, lendülj pennám, segíts rögtönzött versek Istenem, mert úgy érzem, hogy most egy gyönyörű szonettet fogok kanyarítani. Thank you.
fenséges hölgy. Ragyogtasd, drága elméd, gondold meg, kit küld jó király atyád, s azt is, hogy kihez, s miféle küldetésben. Téged küld ő, kit egy világ csodál, ő hozzá, ki a férfiak közt páratlan áll, Navarra hős urához, s a tét is fontos, Akvitánia, királyasszonyhoz illő hozomány. Oly bőkezően bánj most bájaiddal, mint a természet, amikor megteremtett, és kifosztva érted szélese világot, reád ruházta minden kincseit. Baj ez, uram, bár szépségem szerény, cikornyás bókra nem szorul reá. A szépség árát jó szem szabja, meg skufár nyelv, alkun föl nem verheti. Dicséretettől nem fűt úgy a gőg, mint téged a vágy, hogy bölcsnek mutatkozz szellemesen, dicsérve szépségem. S most adjunk leckét a leckésztetőnek. Tudod, baj, mi a szóbeszéd? Navarra uram megfogadta, hogy tanulva senyvet 3 éven át, s nőt addig nem látném a udvara. Helyesnek látjuk hát, hogy mielőtt belépünk itt a tilalmas kapun, tudjuk mit óhaj. Felkérünk ezért, jelességedben bízva, szólj nevünkben, mint rátermet és nyájas követünk. Mondd, hogy a francia királyleánya ő felségével fontos, sürgős ügyben személyesen kíván szót érteni. Siess, tudasd be! Mi bevárjuk itt alázatos képpel kegyes szavát. Készséggel és büszkén végzem tisztelet. A büszkeségnél nincs készségesebb. Nos, hölgyeim, kik voltak társai az esküben az erényes királynak? Az egyik Longaville. Ki ismeri? Én, édesúrnő. Mikor Périgord Jacques Falconbridge lányával egybekelt Normandiában, ott a Nászi torban, a vendégek közt láttam Longaville-t. Úgy tisztelik, mint jeles férfiút. Kiművelt szellem, jó kartforgató, akármihez fog, illik az neki. Csak egy kis árnyul fényes jellemére, ha ennyi fényben árnyék lelhető. Hogy bármit tetsző, elmeile vetsző, s oly eleven, hogy elevenbe vág, senkit se kímél, akit célba vesz. Hamar nyelvű és tréfásúr, igaz? Akik jól látják, úgy látják, hogy az. De hamar elfagy, hamar jött tavasz. S a többi út? Az ifjú gróf. A gáncstalan Dumain kiválóságát kivált kedvelik, hatalmas, mégsem hatalmaskodó, oly szellemes, csúnyán is boldogulna, de oly csinos, ész nélkül is megélne. Én láttam őt Alanszón hercegéknél, ahhoz képest, hogy mi tökéletes, ilyen dicséret még szegényes is. De még egy volt, aki fölesküdött a tanulásra. Azt, ha jól tudom, Bironnak hívják. Egy órát beszéltünk, soha olyan vidám beszélgetést a jó modor határaim belül. A szem és a szellem nála összejátszik. Mit az egyik sepper észrevesz, abból a másik jó tréfát farag. És szószólónak ott a fürge nyelv, mely oly találó, friss szavakkal él, hogy vénfüleknek pesdítő zene, és ifjú szíveknek szédítő gyönyör. Nincs áradóbb, és édesebb beszél. Szent Isten! Minden lány szerelmes itt, és választottját ékesíti fel a dicséretek kösöntjűivel. Megjött Boyer! Nos, grófom, hogy fogadnak? Királyunk tudta kedves jöttödet még mielőtt bementem, édes úrnőm, s 3 társával együtt készen állt fogadni téged, de hitemre hallom, hogy inkább nyílt mezőn szállásol el, mint holmi várát ostromló hadat, sem hogy tilalmát felfüggessze, s megnyissa néptek néma termei. Jön a király. Szép hölgyük! Köszönt Navarra s udvara. A szép nevet megtarthatod magadnak.
Köszöntésedben nincsen köszönet. Ennek az udvarháznak túlságosan magas a mennyezete ahhoz, hogy a tér legyen. Ez a széles mező meg túlságosan alacsony ahhoz, hogy az ágyon legyen. Az ég vezérelt udvaromba, hölgyem. Akkor át vezérelj be még te is. Figyelj, kegyes szűz! Engem esküköt! A szűz segítsen, mert most megszeged. Azt nem tenném a fényes napvilágra. Nem kell mindent a napvilágra tenni. De nem tudod, hogy mit fogadtam, hölgyem? Tudósabb volnál, hogyha te sem tudnád. Ilyen tudás tudatlanságra val. Esküdtél, hallom, a vendégjog ellen. Halálos bűnig esküdt tartanod, de esküdtek meg is. Oh, megbocsáss, ha gyorsan járt a nyelvem. Nem illik a tanárt tanítanom. Olvasd el, kérlek, mi a küldetésem, és döntsd el rögtön, mit felelt rá. Rögtön? Ha elkészült a felelet. Ha rögtön készül, rögtön elmegyek. Ha itt maradtak, esküdet szeged. Nem táncoltattalak Brabantban egyszer? Nem táncoltattalak Brabantban egyszer? Ja, de biztosan tudom. Ha biztosan tudod, kár kérdened. A nyelved túl gyorsan pereg. Lepergetek, ha kérdezed. Ki fárad ám, ha túlhajtod lovat? Majd jóvá teszlek téged, jó lovat. Mivel? Mivel szamár vagy eleve. Szamárság az Závarc! Levele! Závarcnál veszélyesebb az arc. Hát fogj szeretőt, amennyit akarsz. Ámen! Csak te ne légy a sorban. Megyek már, itt se voltam. Hercegnőm! Itt atyád fölemlíti, hogy törlesztett már 100 000 dukát. Ez is csak fele annak, mit atyám a háborúban kölcsönzött neki. Mondjuk, hogy már megkaptuk ezt a pénzt, bár másként tudjuk. Akkor is marad még fizetetlen 100 000, s ezért miénk egy része Akvitániának zálogjanán, bár annak is cseké. Felséges hölgy! Ha atyád óhaja, hogy visszakéri Akvitániát, nem szállna szembe úgy a józan ésszel. Szépségedért lemondanék eszemről, s te szívemmel térhetnél haza. Király atyámat sértett súlyosan, és csordított tulajdon jó hírez. Ha azt, amit már törlesztek éve, illő szavakkal el nem ismered. Hitemre, pénznek én hírét se vettem. Csak bizonyíts rám, s Akvitánia örökre a tiéd. Ha vannak, állj! Baj? Mutasd az összegről az írást, amit külön megbízott tiszthozott királyatját. Azt add át nekem. Kegyes hölgy, nincs itt az a málha még a nyugtával, és több fontos oklevéllel, de holnap mindezt megtekintheted. Az meg fog győzni, és akkor megteszem mindazt, amit a tisztesség kíván. Szép hölgy! Kapunkon nem jöhetsz be most, de úgy fogunk ellátni itt kívül, hogy azt érezd majd szívünkben lakol, ha bár nem lépted át a küszöböt, jó lelked megbocsát. Isten veled! Meglátogatlak itt holnap megint. Áldott egészség, s jó szív el ne hagyjon! Áldó szavaddal áldalak, kisasszony! Szívembe foglak én fogadni, hölgyem! Elfogadom a fogadást! És szívesen látom szíved. Bár hallom ezt örögni. Valami baja van, tán? Szívbaja. Feret kell vágni rajta. Az jó erre a bajra? Az orvosom szerint igen. Szemeddel vágsz eret, szívem? Nem. Há? Késsel, jó uram. Óvjon az én uram. Vegyem magához téged? Ezt sem köszönöm én meg. Nem.
Egy szót, uram! Ki az a szép kisasszony? Az? Catherine, az apja a Duc d'Alençon. Finom hölgy, monsieur, áldjon ég! Kérném egy szóra csak, ki az a hölgy fehérben? Fehér személy, uram, napfénynél látni szépen. Ledér személy, úgy kérném a nevét. Az néki is csak egy van, azt az egyet ne kérd. Kinek a lánya, kérlek? Az anyjáé. Ha valót mondané. Növesszem egy szakálladat az ég. Csak meg ne sértődj, jó uram. Falconbridge lánya ő. Nos, haragomnak vége van. De édes kisasszonyka. Az ám mindenki mondja. Jaj, na. Ki az a sipkás? Rosalind nem más. Szabad-e? Jegyes-e? Nincs még anya jegyese. Az Isten is megáldjon, ég veled! Az ég velem, de állás, hát te vagy! Bírom, drógy ez! Milyen sziporkázós bohóc! Villám minden szava! S villám a puszta szó! Tován fogtad, Bironnt, ez így helyén van. A szócsatára hív nálunk a csattanó! Viaskodó kosok! De okosok, Marie, akkor kosok csupán, ha kegyed, kis Bari! Kos menjen legelőre! Ez minden kosra áll! Engem küldj legelőre! Nemes barom, megállj! Szám nem közlegelő, bekerített mező. S ki a birtokos? Mi van a kerítő? Bevillongás ez így. Leszek békéltető. Ne prédáljuk, nyilunk. Célozzuk mind oda, hol a király lapul, s három könyv moja. Ha nem csal a szemem, mi roppant ritkaság, mert értem a szemek szótlan szóló szavát. Navarra ura már jócskán tüzet fogott. Mitől? Attól mi szeretők szemében felragyog. És miből gondolod? Valója ott lapult szemének udvarán, s a vágy lőrésein leselkedett csupán. Szíve, mint egy agát, melyen te vagy a vésett. Arcára írta a szerelmes büszkeséget. A nyelve bánta, hogy nem lát, csak szólni tud. S kereste, mint a szem, hol van feléd az út. Ahány érzéke, mind látássá tömörült. És nézte azt, aki mindennél gyönyörűbb. Arcán, mint áruló lapszél jegyzeten. Merő meghódolást olvashatott a szem, mely Akvitániát és mindent megígért. Egyetlen egy, remélt, szerelmes csókodé. Sátramba mind... Baj. Megszédült, annyiszent. Csak szóval mondom azt, mit szemmel ő üzent, szájjá tettem szemét, és nyelvvel láttam el. Kétségtel az, miszerint szépséges, nyilvánvaló, miszerint gyönyörűséges, és szent igaz, miszerint bűbájos vagy. Bűbájos vagy. Jó. Te szépnél szépségesebb, gyönyörűnél gyönyörűségesebb, álhatatosnál álhatatosabb lény, kegyeskedj kegyelmezni,
a te... heroikus vazallusodnak. Heroikus vazallusodnak, szép! Amint az a nagy király, a nagy nevű és nagy hírű kis Pipin szemet vetett egykoron egy kurdus lányra, és jött, látott és győzött. Elsősorban jött, másodsorban látott, harmadsorban győzött. Ki jött? A király. Miért jött? Látni. Miért látott? Győzni. Kihez jött? A koldus leányhoz. Kit látott meg? A koldus leány. Ki győzött meg és le? Ugyanőt. Konklúzió? Győzelem. Kinek a részén a királyén? És a fellemmagasztatás kinek a részén? A koldus leányén. Végkifejlett, más szóval katasztrófa, a nász. Summa summarum, a király szerelmes. A király én vagyok. És te a koldus leány. Így nyer értelmet ez a gyönyörű parabola. Ez a gyönyörű parabola. Gyönyörű. Na. A vadonat új bekezdése. Megparancsoljam, hogy szeress, megtehetném. Erővel kényszerítselek, módomba volna. Könyörögjek a szerelmedért. Ezt választom. Mert mi a te dilemmád? Egyik oldalt rongy, másik oldalt rang. Egyik oldalt menny, másik oldalt szenny. Egyik oldalt te, másik oldalt én. Ekként várva válaszodat, degradálom ajakamat lábadhoz, szívemet valamennyi orgánumodhoz, gerjedelmének minden drágalátos kitörésével a tiéd, Don Adriano de Armado. Ó, a sivatagi oroszlán üvölt! Hallott-e bárány? Most ugrik neked, terülj el büszke mancsai előtt, nem fal fel úgy, csak játszogat veled. De jaj, Bakusz, de szönvesztett beronc, zsákvány leszel! Barlang mélyén a konc. Trillázd csak, kisapródom, csiklandozd a hallásomat, bájosan csapongó pille. Te, oktasd ki engem a csapongás tudományára. Milyen csapongásra gondolsz, uram? Hát a... ki? Mi? Mi? Hát a ki? Jó, ki csapongásra? Ki csapongásra? Ó, uram! Neked matrózmódra kéne járnod a mártogatóst, hogy megnyerd a szeretődet. Micsoda matrózmártásról beszélsz te itt nekem? Nem matrózmártásról, a matrózmártogatós táncról. Azám a virtus agavalléria. A nyelvhegye csettegteti a ritmust, forog a szem, pipiskedik a láb, mikor dalolod, dúdolod a nótát, ez tekeri el a szemre való szüzek fejét. Kivált, ha amúgy is megértek már a tekerésre. Az a legény belevaló, az csak, aki írti ennek a módját. Valahány evezős, kisinos kapitány, meg jó magam is, meg a mester. Bomlunk Mici, Manci, meg Anci után, de az egy kata, az soha nem kell. Júj az oly harapos, harapós csak azt veti, kus te hajós, mert a kátrány bűzt kata nem szereti, de ha viszket a varga vakarja neki, ej. Hát kus kata vízre hajós, hát kuskat a vízre hajós. Aj, te
Ide figyelj, hol lehet beszerezni ezeket a tapasztalatokat? A szemfülesség garasai. Jaj, te. Én hogy széttépném azt a mici mancit? Micsoda? Na, széttépném. Már is elfelejtetted a szeretődet? Tanuld be kívülről. Sőt, inkább betanulom kívülről. Hú, akkor bele is tanulsz. Majd én adok mindenről bizonyítványt. Mit akarsz te bizonyítani? Hát a kívülbelül szorgoskodó belevaló férfiúságodat. Kívülről szereted, mert kívül cirógatod. Belülről is szereted, mert belül puhatolod. Belevaló is volnál, ha valóban beletanulnál. Ez az egész dolog, ez nekem már mind a kis ujjamban van. De csak annyit érsz vele, mintha a kis ujjad volna benne. Silencio! Most menj! Esztendők zsengéje. Fogd ezt a kulcsot, szabadíts ki azt a bunkót, és vezess ide Elibém. El fogja vinni ezt a szerelmes levelet a szerelmemhez. Fürge leszek, mint az ólom, uram. Te! Az ólom az nem lassú, lusta, te! Csak részben jó, uram, sőt, cseppet sem, uram. Én pedig állítom, hogy lassú és lusta. Túl gyorsan állítod. Az is lassú, amit a puskacső kidob. Te édességes retorika illat! Pattantyú leszek, s a golyóm ez a kölök. Hadd lőlek hát ki rá. Csimpum és repülök! Elmés is fürge és roppant ügyes gyerek. Bocsáss meg nekem, drága menny, ha megsúgom neked. Elnyomja virtusom a melankólia. Uram! Szerelme! Csodál, csodálja! Bunkó a fejét törte, és mégis lába tört. Valami rébusz, valamely misztérium. De mi a dolog eszenciája, ki vele? Nem kell ide se glóbusz, se eszenc, se semmi miskulancia. Csak laput rá, uram, közönséges lapulevele. Nem kell glóbusz, nem kell, csak lapulevél. Hitemre hahotára ingerelsz. Bambaságot felcsiklandod, és vonagló tüdőn mosolyból kacajt nevel. Hát jó csillagom, el ne hagy, ez a jámbor összetéveszti a rébuszt a glóbusszal. De hogy ennek a bunkónak lába tört? Majd én meghatóan ecsetelem. Nincs hozzá szíved, Fülle. Majd én inkább versbe szedem. Bunkó lábtörése. Vers. Részlet. Jaj! Úgy nyílt meg, dutyim! Meg nem köszönöm! Bunkónak lába tört! Mindjárt a küszöbön! Ennyi. Na, mára ennyi elég. Bunkó? Igen? Ezennel szabad lábra érlek. Nem szabad láb, ez inkább elszakadt láb ez. De valami izgalmasat szimatolok a szavaidban. Úgy értem, hogy visszaadom a szabadságot, és visszaadlak a szabadságodnak, mert eddig ítélet zár és a lakat alatt voltál, ha nem vetted volna észre, summa summarum szorultál. Bizony, bizony, de te most kikúrálod a szorulásomat. Mert meghajtasz egy levéllel. Úgy értem, hogy felfüggesztem a büntetésedet, és felvillantom a szabadságodat. Ennek fejében mindössze azt szabom ki rád, hogy vidd el ezt a kis tervrajzolatot ahhoz a falusi kis mérnökhöz, Julkához. Íme a honoráriumod. Katonák! Utána. Mint a parancsolat, szigyor Bunkó, ha-ho! Te pöttöm húsfala, te fürge kis csipó. Márcio! Honorárium. Ez hát a deákos neve a lyukas garasnak.
Egy lyukas garas a honorárium. Hogy a pántlika? Egy hatos, inkább adok érte egy honoráriumot. Honorárium, szebb szó ez, mint a franc korona. Ha adok, veszek, csak ezzel a szóval fizetek. Á, te terigunkó! De jókor találkozunk! Mondd, uram, mennyi testszínű pántlikát vehet az ember egy honoráriumért? Hát, mi az a honorárium? Egy lyukas garas! Akkor egy garasára pántlikát! Köszönöm, uram, az Isten megállj! Megállj, szolgám! Szükségem volna rád. Egy dolgot végez el a kedvemért. Mikor végezzem el, uram? Ma délután. Meg lesz, uram, az Isten megáldja. Megáld, igazságod, mi az? Majd megtudom, ha elvégeztem. Előbb kell megtudnod, ma délután már meg kell lennie. Fülej, fiú. Na, a parkba jön vadászni a királylány, kíséretében ott egy szép kisasszony. Nevétől már megédesül a száj. Úgy hívják, Rozalén. Ja, na, juttasd ezt a pecsétes iratot fehér kezébe. Itt a prémium. Menj. Prémium? Hát ez még többet ér, mint a honorárium. Prémium, honorárium! Én a szerelmek ostora, pribéke minden érzelmes fohásznak, én józan szellem, éber, éji őrszem. Én üldözője a szárnyas fiúnak, kinél a földön nincs felségesebb. Könnyes, bolondos, vaksi-buksi gyerkőc, örök kölyök, kicsincs hatalmas ámor, ábrándos kózus, rímek fejedelme, nyögések, sóhajok felkent királya, búval bélelt bolygó lelkek vezére, peddelyek, s gatyapőcök zsarnok. Szoknyapecére generális és imperátora. Szegény szíve. Káplár legyek hát álmos seregében, s viseljem színeit, mint egy bolond. Én szeressek, fussok nő után, egy nő után, ki mint a német óra, hol késik, hol siet, hol félrever, csak épp úgy nem jár, ahogy kellene. Szeressek egy lányt, eskün meggyalázva, s a legléhábbat mint három közül. A tejbő, városú szemöldök és szurok folyó szemű kacér lányi, Istenemre mindig tetre kész, a maga árkos az őriző. Sóhaj csak érte, kémleljek után. Esengiek! Úgy lesz. Ezzel vert meg ámor, azért mert játszi, s félelmetes világtörő hatalmát megvetett. Írjunk, sírjunk, sóhajtsunk, szeressünk. Kisasszony, a cselédlány. Egy a vesztő. A király vitte neki azt a mint annak a hajmeresztőkaptatónak? Én nem tudom, de nem hiszem, hogy ő volt. Akárki volt, helyén van a szíve. Nos, hölgyeim, a válasz még ma meg lesz, és szombaton megindulunk haza. Derék bolyet, melyik bokor mögül lesünk prédára, mint a gyilkosok. Ennek a csalitnak szegletén, erről a lesről szép lövés esik. Csak szépségemnek hódolsz, az hevít, és azért mondod, hogy szép lövés esik. Bocsánat, úrnőm, másra gondolok. Mi az, bókolsz és vissza is vonod, rövid dicsőség. Már szép sem vagyok? De szép vagy, fenség. Jobb, ha már hagyod. Az íjamat. Most jó szív oszt halált. A jó szívre az vet rossz fényt, ha talál. Vadász hírem sehogy sem éri folt. Ha nem lesz zsákmány, szívem közbeszól. Ha lesz, sikervágy hajtott lőni csak, nem az ölésért töltem a vadat. Vitathatatlan, a siker nagyúr. Sok dicsfény mögött vérestet lapul. Mert aki hírre, névre kancsarít,
elhallgattatja szíve hangjait, mindé, mikor jó vadász hírér, kis őzrelesre ontanám a vért. Itt jön az udvarrészből valaki. Adjon Isten mindenkinek. Melyik itt az asszony név feje? Láthatod, itt fejetlenség uralkodik. De ki a legnagyobb, a legmagasabb személy? A legderekabb, legtermetesebb. A legtermetesebb, legderekabb, igaz? Ha oly vékony volna végnyad, mint eszem, bármelyik lány öve átfogná, azt hiszem. Nem, te vagy itt a fő, a legderekabb, te vagy? Mit akarsz, földi? Mit akarsz? Monsieur Birontól van bizonyos Rosalind kisasszonyhoz. Levele. Levele? Biront! Jól ismerem. Várj ott, fiú. Te tudsz felvágni, boly. Hát vágd fel ezt a kappant. Akármit megteszek. Mi baromfitól írj el levelet? Szélkakastollatán jobb már nem is lehet. Úgy ömlik, ismerem-e jellemző irány? Ha csak nem csal megint híres memóriát. Mert rossz a cím. Nincs itt az a leány. Ez Julkát illeti, a feladó az a... Ármadós hanyból! Egy udvari nemes fóbortos figura, sok végpercet szerez a könyvmolyoknak, s a király kedvére. Fiú, ki küldte? Mondom, hogy az uram. Kinek küldte? Egy hölgynek küldte az úr. De melyik úr, melyik hölgynek? Jó gazdám, Biron, az küldte el ide, a francia leány Rosalind kezébe. Ez elcserélt levél. Gyerünk! Édesem, nyugodj meg, várd sorod, nincs veszve semmi sem. Catherine, kilő, kilő, kilő. Én mondjam meg, kilő. Te szépek, szépe te. Az íjatú is elő, csak rajta hát. Úrnőnk, agancsra les, a férjed még leány. Agancsban esküszöm, nem lesz többé hiány, csak rajta hát. Mester lövész leszek. És ki lesz az áldozat? Csak kerüljen, jó, nehogy te kapd a szarvakat. Csak rajta, észre légy. Csak ingerkedd Boyett, de ő fejem talált. Lejjebb céloztam én, ez eleven bevág. Te jó fiú, hiába cízol, te sehogy se találsz bele. Ha én nem, ha én nem, ha én nem! Egy másik vagy elbánnának! Remek célozgatás! Soha vígak csatát! Nem csak céloztak ők, de mindkettő talált! És a cél szép ölgy! A cél már vonzóbb nem lehet! Ilyen célban a nyíl megáll, mint a cövek! Ezt nem találtad el! Mellé fogod kezed. Nem is talál bele, ha nem áll közele. Ha én mellé fogok, te fogj belé, fiam! De célba is talál akkor az én nyilam! Elég már! Szálltokon mocskos beszéd, fröcsök! Vigyázz, uram, vele! Ne mondj csütörtököt! Jó ég, baholy fejű! Félek, bakot lövök! Akár egy sült paraszt, hitemre oly lüke, a három lány meg én jól elbántunk vele. Tréfás, édeskedik, de esze parlagi, sikamlós szó helyett csak mocskost hallani. És még ott van Ármádó. Ó! Nincs előkelőbb, mint ő, ha legyezőt vihet a hölgy előtt. Hogy csókolgatja tulajdon Újhegyit, mikor mézédesen szerelmet esküszik. De kis apródja, az sziporkázik, ragyog. Nagy Isten, soha így láng lelkütök magad. Junko! Bocsánat, Junko. Thank you.
és nyugodt lelki ismerettel mévelhet. Ez őz volt. Amint kegyelmed is hallhatta, egy teli vérvak, élet, mint a piros alma, amely, mint ráganás facsügg a cőlum, azaz az ég, vagyis a mennyból fülén, majd pedig ne lehull, mint a vackora terrára, talajra! Terra terrénum terrarium territorium. Lehull a földre, az anyaföldre, az anyaföld golyóra. Ám. Meg kell adni, magiszter Holofernes, kegyelmen édességesen variálja a szinonimákat. Épp olyan jól, mint akármelyik egyetemi polgár. De ami az őzbakot illeti, biztosíthatom kegyelmedet, hogy nyúl volt. Natániel uram, nem hiszem, azaz non credo. Nem non credo, kérem, hanem nyúl! Mely barbár hipotézis ez? Sőt, mondhatnám, de facto insinuáció. Pusztán replikáció okából, per causa replicationem, replicationis. Igyekszik ostentatíve demonstrálni azon stupid inklinációját, amely az én non credomat in ultima analisi eo ipso nyúlnak detonálja. Mondom, hogy nem non credo volt, azt kérem, hanem nyúl! Ó, sancta simplicitas, ó, tudatlanság, mely ott romba is a te formád? Ó, uram, nem táplálkozott ő soha a ma finomságokkal, melyeket a könyvek lapjai kínálnak. Nem kortyolgatta a tentát, nem falta a papírost, nem telt meg az ő intellektusának bendője. Oktalan állat maradt, csak legalantasabb orgánumával érez. De ihitvány kreatúrák elénk azért kerülnek, hogy mi hálásak legyünk, hogy megértetik velünk legbelsőbb lényegünk. Mert amint rosszul illett volna hozzám, hogy legyek ostoba, akép nem illett volna a tök fej, kijárhatta volna az oskolát. Kegyelmetek, tanult emberek! Meg tudják-e mondani a nagy eszükkel, hogyan hívták azt a szép termetű leányt, illetve később anyát, azaz leányanyát? Kiért 7 évvel át szolgált a derék, Jákob? Ráhel, te szerencsétlen Ráhel! És hogyan hívták az égigérő tornyot? Bábel, te szerencsétlen Bábel! És ki ölte meg, Káin? Á! Ó, te idei érett hernyó! Te homo idiotikus! Hát Káint nem ölte meg senki! Káin ölte meg Ábelt, Káin Ábelt, te Káin! Az Isten áldja meg az eszét, micsoda fényes elme! Mellesleg megjegyzem, hogy a királylány nem bakot lőtt, se nem non credót, hanem nyulat. Óhajtja én, Nathaniel uram, hogy én is most rögtön, rögtönöznek egy virtuózó kis hírversecskét az őzbak halálára. Rajta, magiszter Holofernes, rajta! És hogy a kedvére járjak ennek a jámbor tudatlannak, a király kisasszony vadász zsákmányát, az őzet, egy ízben nyúlnak fogom apostrofálni. Sőt, hogy a rögtönzésemet egy újabb nehézséggel tetézzem, alliterációkkal fogom még könnyedebbé tenni. Halljuk, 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 halljuk. Na, hey. Kapzsi kedvű kis királylány, karcsú őzgidára lő. Szép találat, asszonyállat is helyt állhat emberül. Vadbicsorgó vérebek köztör a sebzettőz elő. Hely, ha húznak ám a hajtók, hogy a szép bak elterült. Semmiképp sem baklövés, ha elterül a lány nyula. Jaj! Hölgy vadász is így vadász, ha jó vadász, s nem nyám nyula. Bravo! Ez a verset egy teli találat. Teli találat, egy teli találatról. Hát mit csinálj? Ez az én tehetségem. Ó, egyszerű, ez könyörgöm, nagyon egyszerű. Egy bolondos csapongó szellem, telve szikrákkal, sziporkákkal, gépekkel, föllendülésekkel.
és föllobba másokkal. Mindezek az emlékezet mélyén fogantak, a Piamát erőlén nevelkedtek, míg egy ilyen monumentális pillanatban a világra jöttenek. Ha egek, mely nagy adomány ez mindazok számára, akikben így hevesen lobog, és én hálás vagyok érte magam, magamnak is. Uram, áldom az Istent, hogy kegyelmed a világon van. Igen. Parókián minden híve velem hálálkodhat. Jól teszik. Mert fiaik biztonságban nevelkedhetnek, leányaik pedig sok mindent megtanulhatnak kegyelmed alatt. Mert magiszter Holofernes derekas faltörőkosa az ő együgyűségüknek. Hát a lelkemre mondom, tisztelt lelki atyám, ha a fiaik jó fejűek, nincs szükségük az én fejtegetéseimre, és hogyha a leányaik fogékonyak, akkor majd én foglalkozom velük. De virszápit kví, fauka lokvitúre, azaz. Ne szólj szám, osz nem fáj fejem. Imbol, egy asszonyi állat közelgés és köszönt minket. Adjon Isten jó reggelt, tisztelendő tanító uram. Tisztelendő tanító, papot csapot összekever ajándor. Nos, ha valakit csapra kell ütni, hát kilégy az? Szavamra tanító úr az, aki legjobban hasonlít egy hordóra. Csapra ütni egy hordót remek. Remek fölvillanása a szellemnek egy ilyen sárcsomóban. Kovakő sem pattinthatna külön sziporkát. Disznók elé sem vethetnének külön gyöngyöt helyes leület. Fölállt. Kedves tanító úr, olvassa fel kegyelmed ezt a levelet. Bunkó atta által, és Armado úr küldte neked. Megkövetem kegyelmedet, olvassa fel. Mi hát a levél tartalma, avagy hogy Horáciust idézzem? Mi a mamó? Olyan egy versemény. Horácius, öreg Horácius. Rólad is elmondhatom, amit Velencéről mondott az utazó, Venécia, Venécia, ki non ti véde, non ti précia. Do re mi fa sol la si do. Horácius, öreg Horácius, aki téged nem ért, az meg nem ért sohatán. Olvassa föl lelki atyám ezen levelet. Hadd hallok egy strófát, egy stanzát legalább az ön autentikus olvasatában. Lége domine, azaz, olvassa már, ne lacapacázzon. Szeretnem szószegés, hogy tárjam fel szívem? Szentescű rabjaim csak szép hölgyét veszek. Híveddé esküszöm, midőn szavam szegem. Hitem, mint tölgy megáll, tiéd, mint hűzrezeg. A szellem könyv helyett szemet tükrében íz. A tudás cél téged fürkész az ész, szemed Zeus tüze, hangod mennyharsonája. Ó, nézd el, égi lény, ha földi nyelvek ép, da dogva zengi el a mennydicséret ép. Na, ebből most már elég! Kegyelmed már a vesszőt sem látja, és hát elvéti a hangsúlyt, hadd vizsgálom fölül magam ezen kanzonétát. Kedelme csak a ritmus kattogja csökönyösen, mint a szamárda, a földészet, a poézis, hol maradt? Ovidius Názó. Kicsoda? Hát valaki mondta, hogy Ovidius Názó. Na, azt kérem, legény volt a talpás, miért megmagyarál? Azért kérem, mert a nóziával, mint egy fölszippantotta a költészet poézisének aromatikus flóráját, és az invenciozitás szuvenír sziporkáját. Imitálni az semmi, majmolni a majom is tud, a kutya is tud kutyálkodni, a ló is tud lovagolni. A disznó is tud malackodni. De Monsza, édes leányom, ó jaj, Monsza, hozzád írták ezen versemény? Hát persze, nekem írta az a Bíron úr, az idegen király is, azt a nyegyi grófja. Hadd vetek hát egy pillantást a címzésre, a gyönyörűséges Rosalind kisasszony hófehér kezébe. Hát ezt nem neked írták, kisfiam. Na nézzük, hogy ki küldé kisasszonyónak mindenben készséges szolgája. Bíron. Nathániel uram, ez a Bíron. Király urunknak egyik társam a Szent Szűzi fogadalomban, s kimúló olylevelet szerkesztendett, amely valamely különleges progresszió során a kezünkbe került. Corpus delicatus.
itt mi folyik? Mivel játszik? Ide ősz. Lányom, vidd el ezt a levelet, add át királyunk felséges kezére, meg lehet felettét pontos írás, semmi punkedli készség, hajbókolás, most eltekintek a formaságoktól, csak a levélre vigyázz, addió! Isten áldja kegyelmetek! Gyere velem, jó bunkó! Vigyél magaddal, leányom! Uram, Isten félelmében cselekedtél igaz hitet szerint, mint a Szent Páter mondja... Hagyjuk a Szent Páter! Tisztelem, Latvánia, uram! Lelkismereti kérdésekben ezentúl is a magam szerény ítéletére hagyatkozom, de mondja meg egész őszintén, ha már így magunk között maradtunk, hogy tetszett önnek, de őszintén, hogy mi férfi a férfinek, hogy tetszett önnek ez a vers? A vers. Az? A vers. A vers a legjobb, amit valaha hallottam. Ez a legjobb, amit valaha... Sose halljon jobbat! Na, mindegy, most elmegyünk ebédelni, majd az ebédnél bebizonyítandom, hogy ezen versemény feletté pallérozatlan műkedvelő klapancia, s egy újabb rögtönzéssel, egy házi áldással fogom ott a szórakoztatni magamat és kegyelmeteket. Az ott elmondandó rögtönzésem a következő képpel fog hangzani. De ezt ön már úgyis ismer régóta. Telve teljék kamra kaptál, pajta pince magtár, raktár. Minden jó fa termést hozzon, minden tőke ruskadozzon, ne legyen gomb takarásra, vetés jöjjön aratásra, el ne fagyjon, el ne asszon, minden szép hölgy. Ezen még dolgozni kell, gyerünk a viszonylátásra! Tűze tűz a király! Én meg önmagamat hajszolom. Az lépre csalják a vadat, én magam mentem lépre. Elragadó lépre. Ragad a lép. Ragad. Micsoda ocsmány szó. Hát, pokorra bánat, oly őrült a szerelem, mint Ajax. Birkát öl, engem öl. Micsoda birka vagyok. De azért sem leszek szerelmes. Veszek meg, ha az leszek. Esküszöm, hogy nem veszek. De jaj a szeme. A napvilágra mondom, a két szeme világa nem fütne, úgy én nem szeretném. A két szeme világa. Jaj, a világon egyebecset teszek, csak hazudok, hazudok, mint a vízfolyás. Esküszöm az égre. Én szerelembe estem. Ezt tanított meg verset faragni, ezt kaphatod rá a melankóliát. Itt az én versem. Itt az én melankóliám. Na. Egy szonettem már ott van a kedvesnél. A bolonddal küldtem el. Én őrült. Azóta már megkapta a kisasszony. Drága bolond! Még drágább őrült. A legdrágább. A kisasszony. Jaj, nekem! Itt jön valaki egy árkos papírossal. Isten adjon neki megkönnyítő nyögéseket! Istenemre bele nyilván nem fejítem, így tovább édes kupidóm, hitemre titkos szimatomat. De édes csókot aranynak sem ad a rózsaszirmok gyöngyös harmatára, minőt szemedből villámsugarat vet rám, ha orcám könyvbarázt a szántja. Minden csepp könnyem íme te neked egy gördülő kis diadalfogat, ó, nézd, az egyre omló könnyeket lást, kínom néked győzelmet ad, de légy kegyes! Ne könnyeztes tovább, hogy könyvtükörben szépséget csodáld! Ó, hölgyek, hölgye! Téged fel nem ér, se ész, se nyelv, akárhogy feldicsér. Hogy tudja meg kínom? Versem lejtem. Ó, lágy avar, rejts lázom el. Jaj, nekem! Ki a... Mi, Longavi, olvas, figyeljünk! Példaragadós, még egy bolond.
Jaj, hitszegő vélektem. Cidulája hitszegő is pecsétje. Szerelmes tám, szívgyöbben cinkosom. Kap az iszákos, más iszákosom. Elsőnek én szegtem meg a hitet. Nyugodj meg, kettő már előhitet szegett. Triumvirátus, ezt hárman vagyunk veled, vérpadra küldtük az erényt, kiszenvedett. Félek, hogy rossz a vers, nem ejtem meg bele. Ó, édes Máriám, te keblen istene! Elhagyom versemet, vagy elküldöm ezt. Bíbor bimbó, nyiladoz, szirmok közt a szél, motoz. Egy szerelmes nagybeteg megszólítja a szelet. Ó, szél, hogy tudsz fújni így? Lásd, szívem csak rád irigy. Jaj, mert engem esküköt, hogy virágot nem török. Súlyos eskü ifjúnak, akit vágya elragad. Megneves, ha így hitet, érted, rózsám, megszegek. Orra vér, bálványunk lesz a hús, bár istennünk egy liba, a test lehúz, uramisten, segíts, ne tévesszük király. Ki adja ezt át? Jaj, nekem! Jönnek, férát! Új mosta ez? Akár a gyerekek. Én itt fél is látok, megvezett iszóra, úgy leselkedett. No, még nagy ég, ez beteljesedik. Itt jön Dumier, ő már a negyedik. Ó, isteni katám! Ó, profám pofám! Hitemre földi szemnek kész csoda! Te vagy kész, hogy lódít, nézzük oda! Aranyhaja aranynál fényese! Fekete holló aranyos lehet? Sudár, mint cédrus! Hajlott, mint a fűz, csapott a válla! Fénylik, mint a tűz! Ó, bár betelne vágyam! Az enyém is! Az enyém is! Az enyém is! Te más mi lehetne? Én elfelejteném! De lázatolt belém, hogy ne felejtsem azt, mi volt! Mi volt? Mi volt? Mi volt? Lázény véredben át vágas ered, folyesti táv, kedves művelet. Ma csak lássuk még egyszer ezt a verset. Még egyszer lássuk, ámor, hogy veszélyt meg. Vajon nem ékes szóló szép szemed, mely úgy elnémít minden ellenérvet. Nem az vett rá, hogy szegjem eskümet. Nem érdemel hát büntetést a vétek. Csak nőtől tiltott am az eskü szó, s te istennő vagy úrnőm, ne feledd, az földi eskü volt, te mennylakó, nem terhel bűn, ha elnyerem kegyed. E kesztyűt küldöm néki, s levelem, hogy tudja, mint emészt a szerelem. Ó, bár a király Longadil s Biron szerelmes lenne, példájuk tudom, lemoshatná rólam a bélyeget. Nincs bűn, ha már mindenki tévejeg. Düme! Micsoda szívtelen kívánság, hogy szenvedésed mások is kiállják. Sápat vagy, én pirulnék, mondhatom. Pirulj! Na. Te sem vagy jobb, tudom. Szidod? Két annyi van a rovásodon, vagy te nem szereted Máriát? Kizeg hozzá szunettet, hanem Longavil. Kifonja össze mellénk étkezét, hogy bomlott szívét fogja, mint a fék. A sűrűségbe bújtam, szlestelek! Pirultam mind a kettőtök helyett! Mit szól hozzá Biron, ha látja itt magasztos eskünk roncs foszlányait? Vagy csinkol, győzelmetül, tombol katak, hogy végül ő maradt fölül! Vízén odaadnám minden kicsemet, hogy titkom Biron ne tudja meg. Az álszentet most megleckéztetem. Feséges úr, bocsáss meg én nekem, e két férget mi címen korolod? Ha benned is szerelmes lázlobog. Nem, már hát nem. Nem diadalfogat volt, de könnyed, tükre van itt fejedelmi öldnek. Nem szex esküt, szó se róla. Nem ír szonettet, az poéta dolga. Hogy nem pirultok hárman. Hogy lehet, hogy így szörnyű pakot lőttetek? Egymás szeméveti szálkát találtok. Én gerendát a szemetekbe látok. Soha ilyen bolond komédiát, mint hogy soha. Sírni, hogy is kiállt. Amit tudtam nyugodtan nézni már,
hogy muslicává törpül egy király. Hol fáj, mutasd meg, jó Dumé, és neked te kedves Longaville, hol van sebed? Hát neked felség. Szívetek sajog. Fakják ide! Keserves tréfa volt. Hát így rátesz, titkunk meglesed. Nem én. Ti szedtetek rá engemet. Én híven állom esküvésemén. Hallom, hogy vétek minden szószegés. Mit én vagyok csupán a rászedett, mert társaim mind álszent fráterek. Ki látott engem verset írni már? Tubám én nyögni, stifrákodni már egy percig is. Dicsértem nő kezét? Lábát, szemét, száját, váját, becsét, kecsét, csecsét, csípejét, tomporát, ölét, combját, megállj! Tolhajfut, így vagy jámbor szem. Mi ez? A szerelemtől futok így, eresz. Mi hírt hozol? Ruth hitszegést. S Ruth hír kitokol? Nincs kitokolni. Ha nincs semmi baj, menj békével, vidd, amit hoztál hamar. Olvasd el, felség, ezt a levelet. A pap gyanít itt holmi cseleket. Neked ki adta? Bunkó. És te neked? Don Adramadillo. Ó, igen. Na, akkor halljuk, halljuk. Ó. Szálmás sem. Ó, Rosalín! Az így nyáj! Mi az? Miért tépedel? Ó, semmi, szót sem érdemel. Bős, hajuk mingerelte fel. Ez Birom kézírása, itt neve. Hey! Csúfát tettél te, szajha kölyke! Ja, gyónok, nagy úr! Nagy vétkeim nagyok! Mi? Három bolond után a negyedik vagyok. Te jó uram, meg én, meg ez, meg ő ott szerelmi zsebmetszők vagyunk kötélre méltók. A publikumot küld el, utána folytatom. Ki van a légy kerék? Négyen vagyunk bizony, küld már el ezt a galampár. Na, menjetek. A szent nép elvonul. A bűnös itrek! Jaj! Kedves fokatunk, édes jó urak! Hívek voltunk, mint test és vér lehet. Akár rapod az ár, akár ragad. Ifjú vér nem tűró törvényeket. Az élettel nem bírt el senki még. Meg kellett szegni azt az esküvét. Szerelmethez szólt az a vers talán? Talán. Ó, Rosalín, az én. Elég, hát mindannyiunknak van szerelmes ő. Úgy van, mindjárt fogadalma szektünk. Hajt ezt, Biron. Mondd inkább azt nekünk, hogy szerelmünkkel nem szektük meg esküt. Nagyon helyes, szépítsük a hibát. Példákkal oktas, hogy mi a teendők. Hogy kell becsapni a sátánt magát? Tapaszt a hitszegésre! Ez az első! Halljátok, szóm szerelmes lovagot! Lám, mi esküt tettünk, hogy böjtölünk, betűt falunk, s nőre rá se nézünk, elárultuk királyi ifjúságunk, ki tud böjtölni, gyomunk fiatal, beteggé tesz az önsanyargatás, ki tud magolni, könyvet bújni folyton, mert mondd királyom, vagy te mondd, hogy juthatnátok el a bölcs tudásra, ha nem vezetne egy szép hölgy szeme,
Két női szem tanított engem erre. Nincs mélyebb könyv, nincs bölcsebb iskola, ott lobban fel Prométheus tüde. Mert mondd királyom, hogy te mondd. Ólom nehéz bölcselkedés, mert tanított volna oly tüzes dalokra, mint szép hölgyedek serkentő szeme. Más fresh tudás, az agy, az áram, a testped, nem buzdít tetre lomha izmokat, s nehéz munkával is kevésre megy. A szerelem, mely a női szem tanít, nem ül meg az agy börtönébe, a szerelemnek sodú áramával cikászik bennünk, mint a gondolat. Hogy minden erőnk kétszeresre nő, minden ható lesz, és mindent merül. Tekintetünket élessé teszi, szerelmes szeme, sast megszégyeni, szerelmes füle felfog bármi lesz, mint a leggyanakult csőse al. A szerelemnek tapintása lágyabb és érzőbb, mint csigátnak gyönge szarva, és nyelve ínyencebb, mint Bakuszé. Erős a szerelem, mint Herkules, bölcs, mint Szvénc, s édes dolog, akár Apolló lantja, amit hajszál a húr, az a szól, akár az istenek kara, álomban ringatja a mennyeket. Asszony szemétől leste vele tant, hol még lobog Prométheus tüze. Ó, bölcsességünk, könyvünk, iskolánk, benned lobog, belőled él a föld, s rajta kívül nincs semmi nagyszerű. Bolond ki nőtlenséget esküszik, s az is bolond ki állja esküjét. A tudomány, mely mindnyájunk szerelme, a szerelem ki mindnyájunk barátja, a férfiuk a nőt nemsz, és a nő ki férfiuk fogam, mind arra int, hogy esküt törve tartsuk meg magunk. Mert esküt tartva magunk megtörünk. Ez esküszegés vallásunk parancsa, hisz a legnagyobb törvény a szeretet. S nem ennek ikrei, a szerelem! Szent Ámor, segíts! Katonák, előre! Kopját szegezni, rájuk rontani, legyűrni őket, jól vigyázzatok, hogy végül ti maradjatok velünk. Beszéljünk nyíltan, mit nekünk virágnyelv? Megkérjük hát a frank leányokat, de kapjuk is meg. Épp ezért rendezzünk sátrainkban, hol mi ünnepénk. Előbb a parkból hívjuk ide őket, aztán kiki karon ragadja el hölgyét hazáig, s végül délután. Mulatsággal kedveskedjük neki, mert laszkatán, szívóra telt vár. Ámor előtt virág a szintre jár. Gyerünk, gyerünk, mert száll a pillanat, amit ki nem hűl, üssük a vasat!